Hácsó, hogy csinálta ezt a csokoládét, szavaztok gyerekek, ürve csatorná, Keeper pocekba vágta magát, aztán M. Gábornak menjen el és speciálba, akkor is, hogyha nem akarja. Előző videó alá írta nekem, szemben de jaj, alá, hogy legyen már Farming Simulator, mert a pókot nézem a sarokban, amikor hazaérek, és nincsen Farming Simulator. Hát akkor vágjunk bele a lecsóba, gyerekek! Egy csomó mindent kellene csinálni. Egyébként, mi volt? Azt a betyáró isten, mi az, hogy megy a vonat? Állj meg vonat! Neked először indítsd el a motort. El vagyok indítva, meg vagyok állva, álljon meg a vonat. Mert, ja, igen, ó, jó, ez a vonat nem megy. Akkor jó, várj, álljál meg gyerekek, egy kicsit be vagyok keveredve, nem kicsit. Indítsuk a lignit termelést, a tinylingot, vagy mindenféle dolgot, meg kellene, úristen, álljunk, menjünk végig mindenem, mert régen volt már rész, azt a keeper bele van keveredve. Ez igaz is, úristen. Bele vagyok keveredve, mint az örültek. Na, figyeljetek, vizet termeljünk, aranyát termeljünk, itt is be kellene indítani, ugye, hogy menjenek a dolgok, mert hogyha ez kifogy, akkor baj van. Mennyi van? 64 ezer van benne még? Akkor az még hadd menjen! Úgy, és ugye mai részben arról beszéltünk, hogy máva azt fogjuk csinálni, hogy keresni fogjuk a pénzt már ezerrel, leviszünk mindent, eladunk mindent, és viszünk mindent, mindenhova. Jó, várjatok először, még akkor pörgessünk végig a járműveket, még mit kellene csinálni. Kellene csinálni például egy olyat, hogy aratási van, ugye? Úristen, mi ez, hogy mind az összes járműje hülye? El kell forgatni? Oppá, várja, igen, őnek rá nincs szükségünk, de ő rá viszont nagyon is nagy van szükségünk, úgyhogy csapjuk is neki. Mi ez a izé? 16 óra 51 van és ilyen közös idővel? Hát mi történt itt? Mi folyik itt gyöngyösen? Meg közben szántunk, meg közben csinálunk mindent, mert egy csomó dolgot kellene csinálni. A szántást is be kellene fejezni, aztán akkor jöhetné majd a vetőgép is. A izét meg el kellene indítani a combine-t, ezt már ki is ürített, mert ez ilyen instant kiürítő combine, gyerekek. Bekapcsolom, elindítom, adjál neki, Sanyi, veressed neki, mint a veres egyházi. Oké, ez meg hány százalék? Elvileg ez ilyen 50%-ra löki föl, ugye? 53%-ra, figyeljetek, nagyon közel van, úgyhogy akkor már öntsük is be. És meg kéne nézni az eladó helyet, hogy hol lenne jó, hogyha vonattal nem tudnak eladni, mert akkor az nekünk például extrém jó lenne. Mert az nekünk jó lenne! A keeper normális lenne. Ja. Várjál, megnézem mennyiben tudom eladni. Wow. Na, figyeljetek. Vannak ilyen érdekes pékség kikötő. Van egy ilyen, hogy kere sale point, hely megjelölése. Megjelöljük a helyet, azt ott megpróbálok oda ugrani, de biztos vagyok benne, hogy az már megint ilyen bagos hely, de gondoltam, oda nézzé. Ez mi? Ott mit veszel? Ja, nem. Tailinget egyébként veszik ott, nagyon jó. Na, oda ugrunk, nem jó, gyerekek, itt veszik. Aj, de jó, ide kár! Hát egyébként megnézhetném, hogy... Mert egyébként örülnék neki, hogyha vonat el tudnék adni. Ez hol veszi? A pékség az biztos nem volt, a kikötőt megnézzük meg, jó? Mert akkor tényleg oda akar, akkor az is sokkal jobb lenne. Kikötő, bekötő. A kikötő, bekötő, és az passze, nem tudsz eladni ezért vonat sinek mellett ezért. Ez mondjuk nem boldogít, mert akkor el kell hordanom, és ez nem két perc alatt fog megtörténni, gyerekek. Egyébként elég hülyén van megoldva, mert itt a térkép nincs a kibővítve normálisan, nem? Vagy igen? Mert ugye itt a vonat sín, az itt konkrétan csá, nem tudod, hogy meg... Várj, mit lehet? Itt csak a dízel tudod eladni, itt meg ugye mit tudsz eladni? Várj, nézzük már meg. És fogalmat sincs, hogy mit tudsz eladni, az nagyon jó. Igen, ez tök jó. Hol állok egyébként? Itt állok. Harbon Transport Comp Ali. Ez mi a szar lehet, gyerekek? Ez mi ez? Mi ez, hogy Harbor Transport Comp Ali? Ez mi az, hogy Transport Comp Ali? Mit? Ez nem lehet, hogy valami ide be tudod suvasztani valami hajóba, mert ugye erre apró hajót is tudsz rakni. Nem tudom egyébként, gyerekek, hogy mi történik itt, itt vannak ilyen nagy tartályok. Kicsit ilyen érzésem volt, ilyen figyeld, ilyen, mindjárt mutatom, hogy ilyen PUBG. Hop, vigyázz, poizé, szedjél fel, bazze, mert baj van. Jó, hát igen, M. Gábor, speciálban neked, egy kicsit. Figyelj, mi az a raklap itt az eurós, mindjárt beledobom a izébe.
Beledobom oda a vízbe, azt elhajózunk rajta. Na jó van, hát figyeljetek, szerintem akkor cselszhetem, akkor gyalog kell elhordani, vagy nem, ha nem is gyalog, de azért kölmennem egy-két karikát, barikát, itt meg bele kéne beugrani, és akkor még 97 ezer tailinget, úristen. Gyerekek, hallod, itt azért pár száz litert azért el fogok hordani. Na, ugye itt meg akkor ürítsük a vizet, meg akkor töltsük a vizet. Bocs, hogy ezt csinálom, de egy csomó minden dolga van a keepernek, azt kell venni. És mi ez? Mi ez, hogy nem akarja ezt kiüríteni? Nincs több kapacitás? Úristen, hát mennyi van? Oh my god! 200 ezer liter! 160 ezer literben van ide hordva? Úristen, akkor el kell vinnem eladni, gyerekek! Hát ez nem vagyok boldog tőle, 2800, hát jó van, akkor meg kell jelölni, azt akkor menni kell. Hát nincsen mese, mondta Andersen, akkor elhordatom a izét, hordhatom a gaborát. Úristen, hova rakom a hostra, van rengeteg gaborát? Ez most egy kicsit szívülütött. Szívülütött. A kombájn az hol megy? Hova, ennyi gabona hallott, hova rakom? Izé leöntözöm a tarlóra, vagy mit csinálok vele? Komolyan mondom. Jó, hát ez bőven... Gyerekek, hát még fele rajd van! Na ugye, növekedési stádium... Hát még fele rajd van! Oh my god! Na miért van ilyen esős idő, hallott? Vagy ja, ilyen ködös idő van, jó van, nem baj. Hát nem most ennek nem örülök. Nem most ennek nem örülök, jön a pénz a házhoz. A keeper nem csak elveri a pénzt, de jön a pénz a házhoz, és ennek nem örülök. Ez egy borzalom. Na várjál. És engem mit művelsz? Megkérdezhetem? Na, itt meg akkor igazából elfogyott a tailing. Úgy látom. Szóval akkor nincsen probléma. Kisürült, nulla. Itt is kiürül. Aztán akkor behetünk a vonattal el, világgal. Nem ezzel, ezzel. Itt a maradékot beürítjük, kiürítjük. Azt már mehetünk is. A leghátsó kocsi. Az utolsó kocsiba pakoltam már, hallod, már nem is látok el addig. Akkor igazából ez nyílen van, 540 ezer liter, szerintem ebben több nem fér, gyerekek. Végig tudok menni ennek a tetején. Ez egy nyílen van, itt nem férek el, jaj, de jó. Na. Nem tudok legugolni, nem férek el. De kár. Pedig itt idő. Na, jó, fel tudok ugrani. Igen, ez nyílen van, ez is nyílen van. Ez is nyílen van. Hát ebben meg nem látok bele sajnos, de szerintem ezek is nyílen vannak. De egyébként szerintem ennek ki tudom nyitni. Sanyika, mit csinálsz, hogy megkérdezheted, ha nem vagyok indiszkrét? Már egy harmadik kocsi, negyedik kocsi. Nem tudom kinyitani a kupakját. Még valami csodát. Feszítővekbe is kikapcsolása, az igen. Pont az árása és nyitása van, de rohadtul nem történik semmi. Mária? Érdekes, mert 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 van. Kocsi ott meg 1, 2, 3, 4, 5, 6, ha, várjátok, nem, 2, 4, 6, 8, 9 darab kocsi van, ott meg fönt nem is ír annyit, hallod? Ja, nem tudja kirakni már, Jézus Mária, 1, 2, 3, 4. Nem tudod kinyitni. Jó, van, induljuk meg vele, azt eladjuk a tailinget. Akármennyiért is, gyűjjön a pénz. Viszont van egy kis probléma, 94%-a van a combine. Nehogy jól érezd magad, keeper, mehetsz, mint az őrület. Üríteni. Jó, egy kicsit összeszeretlen vagyok egyébként. Tudom. De jön a pénz mindjárt dögivel. Meg nem csak dögivel, hanem szójababbal. Gyerekek, hát egy hallon. Itt valami nagy silóbolyvitt, és ki kell okumulálnom, mert különben itt nem lesz ebből semmi se. Nagyon rá fogunk cseszti. Hát most hordhatom egyébként. Ezt is hordhatom. Jó, ez igazából kettő belefér körülbelül, majdnem, ugye? Hát gyerekek, nem lesz ez nekem nagyon jó világ, mert kombány fog állni sokat, nagyon. Mi az a költe, Isten? Na, viszont akkor kombányt is kellene. Egyébként, ha kiszállok. Aha, akkor visszavált erre, jó, az így jó. Na, akkor megindulunk ezzel mind a tavaszi virágok. Jó, és akkor 540 ezer ilyen kutyafülét eladunk. Hát a izébe valószínűleg nem kéne rakni a...
az olyan tartálykocsiból. Hát ugye 1, 2, 3, 4, 5, 6 darab. Nem, 5 darab izet, 5 darabot elviszül. 120-ra megy a vonat. 540 ezer liter cuccal. Hát akkor egy ilyen 540 tonnával lehet mondani, ugye? Ezt nagyon kipróbálnám egyébként. Ugye van ilyen... Mi volt ez? Mi volt az? Ott is lehetett volna tölteni. De jó. Na, nézzük meg, hogy hol lehet eladni dolgokat, legalább akkor így végig is megyünk. Itt van egyébként ilyen cukorgyár, vagy mi a túros pirkanyál. Jó lenne nyomni egy satut, mert már tovább libbentünk, nem? Hova kell vinni a télinget? Egyébként nyomom a satut, mint az őrült, ne aggódjatok. Jó. És akkor azt kellene megnézni, hogy... A D-linket, azt hova lehet? D-link az nem az, az valami router, ugye? Küljet kell megnézni, ez a küly, ugye? Csak az a baj, a T-link sell point, az hol a... szügykös réparetekben van. Ezt megjelöltem most, mindjárt megnézzük. Ja, várj, de az ott van benne, hát akkor nem kéne beordari. Hanem akkor ugye eladjuk a másikra azt a listára ágyon, nem? Harbor Transport Company, ez az. Harbor Transport Company, várja, itt miket... miket vesznek még a Harbor Transport Company-be? Itt a gabonát nem veszik meg, látod? Ez egy őrület. De mit vettek még meg? Várja, még meg akarom nézni. És hol van az a Harbor Transport Company, hogy a szemed álljon meg? Igen, itt van, mit vesz még meg? Ilyen külyeket vesz meg. De most ez miért megy el? Ezt erre vagyok kíváncsi, testvérem. És elmegy. De jó. Leugrik ide alulra, de jó. Külyeket veszi meg. Ilyen küllyet, olyan küllyet, szendet is megveszi, cementet, mindenféle egyébként ilyen cuccokat megveszi. Itt mindent is megvesznek. Csak a izéket nem, a gabonákat, úgyhogy azokat is hiába is hordanám ide. Na jó, aztán amire kiürítjük, arra levegy a nap, úgyhogy jó lenne nekiállni. Rá kell váltanom, gondolom, arra a izére, gépegységre. Oké, és akkor pereg a lóvé, pereg gyerekek! Egy ilyen kocsiért kapunk, nem keveset. De amire ez leüríti, arra lemegy a nap. Úgyhogy valamit kellene okozni, mert már megint megtelik a időnk. Ő felsége. Úgyhogy elmegyünk, aztán őt... Az a, hát ez van gyerekek, az a gond, hogy rengeteget kell oldani. Rengeteget. És ugye van még itt is 160 ezer literben. Meg itt is kapásban mindjárt 70 ezer liter, meg az Isten tudja még mennyi nem lesz. Hát ekkora földek. Tudjátok, mint ideg egyébként azt kéne csinálni, hogy szalmát megnyomom. A földön. Jó, megfordul azt, akkor leürítjük. A szalmát kéne megnyomni ezen a földön, vagy nem tudom. És akkor ugye állattartást beindítani. Nya. Mi a szituáció? Ugye ki kell szállni, és akkor utána kettő váltásból már ezt meg tudod csinálni. Indítsd el a motort. Hát amire kiürítünk, arra levegy a nap. Az a probléma egyébként itt leginkább. Na, odaérünk még ma. Jó. Nem is figyeltem, hogy mennyi az annyi. Megint már annyi gépünk van, hogy már nehéz kezelni a helyzetet. Se, nyomjuk el a babot szerintem. És akkor kicsit fölmegyünk egy kis lóvi ügyileg. Figyeljük, hogy mennyire ad el egy adagot egy kocsival. Mi ez?
Oké, meg is vagyunk. Oké, babocska, babocska, babocska. 2-8. Csak ez megint egy eléggé hülyén van megoldva, mert ugye nem jól mutatja, és ez egy szifat. Ugye itt van ez, és ugrás erre a helyre, és hogyha ma megnézed a mapon ilyenkor, hogy hol a túróva vagy, akkor ma nem ott leszel, figyeld meg. Hanem itt vagy, látod? Ennek sem van megoldva. Ezt nem értem egyébként, de mindegy, jó. Ez a jó, jó, lehet szívni, nem? Hogy ezt miért így csinálja. Hát itt vagy, ugye? Itt, és ő ide mutogatja. De van ennek a mapnak egy ilyen kis érdekessége, amivel azért meg tudsz varulni. Na, csapjuk neki, akkor megyünk, azért el kell adni valahogyan. Baze, gyerekek, valami extrém nagy pótkocsi kellene nekünk. Mert ez csak 70 ezer, vagy nem is tudom, mert igen, 70 ezer liter, hát ezzel nem nagyon boldogulok el. Legalábbis 268-at kell fordulni, és a Keeper az jó lenne, hogyha egy ilyen... Tudjátok, mi lenne jó? Vannak ezek a... ez meg én nem tudok becsatlakoztatni még egyet. Mi az a ideje? Mi van ott? Nem mondod, hogy emögé tudnék valamit durrantani. Hallod? Azért azt úgy élném. És akkor ilyen road trainbe nyomnánk, meg kell próbálni. Hogy egy csatolót tudok-e valami csatolót, de most egyelőre húzzunk, adjuk el. Meg kell próbálnunk, srácok. Megint nem néztem meg, hogy mennyit ödött a tailingér. De úgy látom, nem annyira gazdagodunk, mint amennyire számított rá a Keeper. Ja, nekem ott látok én egy izét, gyerekek. Látok ott egy vonópontot. Bár érdekes, mert hátrafele burítunk. Ez úgy hogy oldódik meg. Be kéne valahogyan valszorogni. Amire meg vagyunk jelölve. Hát öcseim, amire ide bejutok, arra lemegyem a... Egyszerű itt ez a bejutás. Ezt egy kicsit jobban is megoldhatták volna, de nem olyan fura. Nem van, hogy így befordulunk, itt meg itt a idején maraton. És hol kell hozni? Valahol ide. Ide be. Jó nagy ívbe. Épp hogy forduljon el! Épp hogy forduljon el. Lehet, hogy átmegyünk a túloldalra, azt kijövünk legalább úgy. Ezt szedjük balra. Úgy vissza, jobbra. Jobbra, és akkor így beférünk. Gyerekek, ez a megmozdulás az most egész jó volt, nem? És ez nem tetszik nekem, hogy... Szólja Babis pörögjel, jó. Kiszállunk. 2-3 ugratás. Hát azért annyira nem gazdakorunk meg még, de legalább valami már történik. Azt nem értem azt a csatolót, mert az jó lenne, hogyha tudnék utána akasztani valamit. Ezt megint befeszítette ide szerintem. Nem tudom, hogy ezt tudna-e még egy... Hol van? Nekünk van egy dolling valahol. Mondjuk a dollit az biztos nem tudom utána akasztani, nem? Így öcsém, még jó erőben vagyok. Ez milyen csatoló, gyerekek? Hát nem hiszem, hogy... Nem inném el, hogy a dollit azt utána... Valamivel ki kellene próbálni, hogy utána tudok-e rántani valamit. Mert akkor dupla azért egy ilyen road race stílusban nyomnánk, nem? Jó, hogy írd be. Balra. Kapu, köszönöm. Megnézzük ott, hol vannak pótkocsi, ilyen kisebbek, meg ilyen eszközök, azokat megnézzük, hogy utána tudom-e csapni. Azért dupla pót azért jó lenne ebből, vagy valami. Egy dollit utána durrantani. Road trainbe tolni, azért azt élném. Vigyázz a jövők, jön a Keeper!
Érkezik! Na, van valami pótkocsink, amivel meg tudnám ezt próbálni? Próbálni? Ugye kifogunk ez elől. Jó, hát akármennyire is pluszba vagyunk, de legalább pluszba vagyunk. Ezt én így élem. Ugye azt ne felejtsük el, hogy legalább 1 milliót ér a bulldozer, ami el fog menni, hogyha kitermeltük az erdőt. Úgyhogy ez egy ilyen plusz lóvé lesz. Hát megpróbálom ezt, nem tudom, hogy ez fog-e működni nekem. De, bocs, hogyha időveszteség, de valahogy jó lenne mögé csapni valamit. Ez meg lehet, hogy ilyen golyóra menő szar, ezt meg pont nem fogom tudni, mi? De bazd, hallod? Gyerekek, akkor kell még egy ilyen. Hát akkor kell még egy ilyen. Akkor már veszem is. Egy dolly meg egy ugrik. De nagyon jó, azért ez király ám. Azért ez király, gyerek szerkezetek. Figyelj, milyen dolling van, azt a betyám. Na, megy egy dolly. Meg akkor megy egy, még egy ilyen cuccos. Ó, hát ezt hallod? Ez brutális lesz. Pótkocsi, hármat vegyünk, vagy hányat rakjunk össze, gyerekek? Megőrülsz. Jó. Kettő azért csak elég, nem? Alapértelmezett. Ez is akkor legyen zöld, nem? De hol van a... Ja, itt az alapszín. Legyen zöld. Sőt, akkor ez legyen mondjuk... piros. Már csak azért, ez mi az a tervezés? Hol van a szar? És ott van gyárilag rajta van. Na, megyünk akkor. Ürítés, nem tudom, hogy fogom tudni megoldani. Igen, tudom, hogy tele van mindjárt. Nem tudok vele mit csinálni, sajnos most. A kombájnnal. De ez viszont, hogyha ilyen idejébe fogjuk tolni, ilyen utcai vonatba, ez nekem nagyon tetszik. Dupla pot, 140 ezer literes. Azért az úgy nem csúnya, gyerekek. Ó, bazza, mi ez a két dolly, gyerekek? Ja, mert visszaugrottam egy dollyt egyszer. Ó, te hallod, ennek meg pont itt kell kepesztetnél. Ó, és nem megy ám el, tudod, nem tudsz vele mit csinálni, mindig rád ragad, úgyhogy itt ezt te kell tegednem. Jó, tele van a izé, kombáj, nem baj. Ja, bazza, visszaugrottam egy dollyt az előtt valamiért. Ja, mert nem tudtam volna ugye fölvenni a pautot. Ja, emlékszem rá. Nem jó, a dollyt is tudja. Mária? Ó, nem tudok elférni. Ó, te fiú! Ugye van igazítja a képer. Nem jó, hogy tudja, de érdekes, ha tudja. Nem tudom. Hát, az a tudja, pedig az golyóra megy, nem ér, vagy időre megy. Nem értem, ez ilyen, hogy működik. De hát jó van, egy fene, örülök neki. Na bazza, na, meg még ez köllött nekem, hogy ide gyere, alla a testvére vagy úrba. Úgy gyerekek, ezt most ide rátolatni, ez egy kitörnek szerintem egy őrület lesz. Nem, mondjuk nézhetnénk, hogy merre kell. Az a baj, már elkezdett arra menni, most egy kicsit arra kell, mondjuk ez a vissza-oda-vissza szedése ennek a kamionnak az egy kicsit azért el lehet ezzel küzdeni. Hoppá, megoldott a képer. Az már durva, gyerekek! Na, azért itt azért vannak érdekességek. De egyébként ezt nem kell megijedni, mert hasonló szerelmények ugye, például... ez jó. Például Ausztráliában használnak ugye ezeket a szó szerint road traineknek nevezik, utcai vonatoknak, amikor így több darab nyerges is így össze van csatlakoztad, aztán mennek a végtelen hosszú utakon. Egyébként kíváncsi leszek, hogy amikor fúra rakjuk ezt, mert fúra fogom rakni, mert miért nem, akkor ez így mit fog bírni, hogy menni. Egyébként bánom, hogy nem zöldre festettem, vagy valami sárgára, van jó feltűrőre, ez nagyon jó.
De kíváncsi vagyok, hogy fog így üríteni, mert én rá fogok próbálni. Kutya legyek, ha nem. Viszont ez jó. Egyébként egy ilyen alsó ürítéses be tudnám ezt elképzelni, alsó ürítéses be elég érdekes. De hát jó van. Aztán megyünk a silóba, meg is töltjük ott is. Ezek a maradék helyet. Ez ilyen 50 akárhány százalék, 53 százalék. Hát azért már nehezebben indulnak. Egy ilyen háromat kell volna összeakasztani a gyerekek, azt megvan oldva. De egyébként rohadt jó. Na, ez jó! Ez a speciálba dolog, ez jó, ez jó. Egyébként írjatok, hogy kinek menjen. Aztán választok egy kommentet, hogy kinek menjen a következő rész, és akkor úgy indítom, hogy őt üdvözlöm, vagy valami hasonló képpel, jó? Hát aratási program van, úgyhogy nagyon nem tudunk most szántani. De hát talán azért kibírjuk, majd nehezen. Óvatosba. Igen, igen, mert itt kellene, ugye? Oké. Okay. Jó. Belemerjük az összeset, vagyis fúrra merjük őket. Ezt a fát meg mindjárt kivágom, minden. Hallod, hogy kivágom ezt a fát, mert megbadulok. Esküszöm. Hát ő vegyek falnak. Ebben mindig elapadok. Na, megoldódott. Na még a következőben is dobjuk. Mi van? Miért nem rak? Ja, nem jó lát oda a hülye keeper, mi? Na, ezzel azért fordogassál, öcsém. Ezzel azért fordogassál. Majd most talán jó lesz. Jó, ide köszöntem. Rövide csöverdek a szardak. Na! Gyerekek! Hát igen, még egy kellett volna. Jó, kettővel azért el lehet boldogulni. Azért 140 ezer literrel azért így elkaristolunk szerintem. Mondjuk ide azt kell egy ilyen gép, ami elhúzza. Azért sose telik ez meg. Várjál, kiszállok, meg három ilyen ugratás, és akkor kiürítem még ezt a maradék két kocsit, mert itt még van meg dolgok. Ne! Hát menjen. Visszatérünk ide. Caterpillar után. Az gyerekek. 140 ezer litko. Aztán vissza kell maradni. Hát azért kérje az energit most, hallod? Figyelj, azért nem izébe megy most. Nem 150 instant. Tök jó. Ez tök jó, ezt nem is vettem észre ennél a fotkocsinál, de azért itt így azért lehet használni egy-két dologra, még hármat is ugye bányába is például össze, azt az 210 ezer liter instant, de mégse az van, hogy a mérete megvan, tehát nem az, mert meg tudod azt is csinálni, ugye, hogy átírod a fotkocsinak a legkisebb fotkocsit is át tudod írni ugye arra, hogy 1 millió literes, vagy akárhány literes, de hát ugye az ugye eléggé fail. Fél. Ezután még lehet utána dobnék egyet. Azért figyeljetek, most értük el a 120-at, pedig már húzatjuk itt az aszfalton, nem kevés ideje. Mondjuk, hogyha kijönne elén valami, vagy valami történne, azért lehet, hogy baj lenne. Meg a kanyarokat lehet, hogy nem így kellene vennem, mert... Hiii, apám! Ez lelök az útról, apám. Jó, 90-nel beve tudjuk venni. Hiii, hát ez egy határeset volt. Inkább a 70. Viszont jó az a kamion. Jó, hát érzi, és egyébként tök jó. Hát figyelj, ezer lóerőből én kinézem, hogy akkor a kettő kocsit így elhúz. A gyorsulása az nem ilyen nagyon végtelen sok. Most nem olyan durva. Meg ezelőtt elcsesztem, hogy jöttem be. Itt kell menni balra, nem kell itt kavírnyolni. Nem így. Na, most azért kell ide kiszámítani, hogy fogsz elfordulni, és itt el sem fogok tudni fordulni. Az biztos, inkább megpróbáljuk a balra fordulást, és nyomunk egy kört. Gyerekek, itt egyébként vannak olyan izai, szerintem itt ilyen uszályok vannak, figyelj. És azok viszik. Ja, egy ilyet. Itt ki kell számolnod, hogy tudsz megfordulni, meg nem tudom, hogy fogjuk üríteni.
De bepróbálkozunk vele, jó? Na, 6 millió van, hát nem sok. Nincs sok gyerekek. De bazze, ide be kell nekem mennem. Hallod? Ez kivitelezhető? Oké, hogy a nagyjából ugye a hátsó az követ minket. Figyelj, itt kell volna elmennem idejére, arra. És megkerülni. De ha ide beszorulok, akkor vége bulinak. Azt ugye mindenki tudja. Remélem, hogy... Hoppá. Ezt mondtam egyébként. Nehezen szedi át egyik oldalról a másikra a kereket, azt mondja, néha, amikor hirtelen kell valamit csinálni, akkor azért meg tudod szívni. Igen, ugye nem pont ugyanazon a nyomon megy a hátsó. Nem pont ugyanazon a nyomon megy, emiatt így rohadtul ki kell tenned az elejét, ha nem akarod megszívatni magad. Mert a hátsót figyeljetek, az neki fogja húzni a jelenek. Jó, nyomok egy kövért, hát hogy... Igen, ezt akartam mondani. Nyomok egy kövér gázt, hát ha el fog jönni. De ezt most így már is meg is szívtam. Durván. Mert ez nem fog onnan kijönni. Ez most nem fog onnan kijönni. Az már biztos. Nézzük meg mennyire van elakadva, vagy mi van itt. Jó, várjál van. Odébb dobjam. Ilyen szűk helyekre ezzel bejönni be azzal, nem egy nagy ötlet. Próbálom, nagy gázzal, meg jó kitorni. Húzzad már, mert more! Nem hiszem, hogy nem húzza el. Megpróbáljuk egy nagy gázzal. Hátra tolunk. Ez az, testvére! Ez az. Na, erre vagyok kíváncsi, hogy itt mi fog történni egyébként. Hogyha én ezt hogy fogom üríteni. Ez érdekes lesz. Erre kíváncsi vagyok, hogy ez rá fog-e üríteni. Úristen, most ezt gyorsan oda hátra futok, és megnézem, hogy mi történik. Já, gyerekek, itt baj lesz. Rá fogja nyitni. Új! Gyorsan vissza! Ha, ja, csak meg sem tudom nézni, mert olyan... De egyébként, igen, ugye nem az a baj, hogy ott megütközött, mert nem ütközött meg, hanem az, hogy rá egymásra nyitja a kettő izét. Hát jó, van, oké. Hát kiüríteni kifogja, de az ott megfeszül ugye a kettő. Az 96 ezerszor kettő gyerekek. Mi, azt nem mondjátok, hogy megakadtunk itt, mert akkor megvadulok. Jó. Jó, hát ez, vannak hiányosságai ennek a road trainer. Például az, hogy megint megakadt hátul valahol. Pont ilyen road szűk helyre kellett bejönnöm vele, mi? Hol akadtunk meg? Hoppá, ott egy kerék egy kicsit el van anyátlanodva, mi? Kicsit itt odébb mozgatom, már bocsánat, érte, de gondolom nem akarunk itt küzdeni 3 órán keresztül. Erre a szemre, de jó, de most mi a francba vagyunk megakadva, gyerekek? Nem tudom mi volt, de csúra világ van itt. Itt meg lehet, hogy azt kell csinálni ilyenkor így. Hogy minél tovább előre húzza. Na, rá kéne váltani hátsóra. Jó, figyeljetek, nem olyan rossz. Tanulni kellene ennek a kezelését. Meg az a gond, hogyha... Hát ez hátra nyitós kocsinál egy kicsit olyan problémákat vett fel. Összeakad a kettőt, tudjátok, azt elkezdi feszíteni szét magát. Nem a legjobb ötlet. De legalább jön a lóvé, várjatok. Ránézek egyet a... Igen, megint tele van a... Tele van a... 90 ezer liter még. Az meg az utolsó. Tacsiba lesz. Úgy. Jövünk egy gét. És azt mondtam, hogy ugye, látod? Hogy
utolsó előtti kocsit mutatja ott fönt, és még elvileg van mögöttünk. Azon kívül vagy három. Már nem tudja kijelezni. Jó. Mehetünk hazafele, ha egyszer... De mondjuk innen, hogy hogy fogok kijönni, azt ne kérdezzétek meg én. Mert innen az... Ezt kihúzom így egyenesen, ameddig bíró volt. És úgy nyomsz egy balra kanyar, vagy jobb kanyar. Így. Itt tudtad megoldani. Mert ide bele ne ugrassuk, mert akkor vége a bulinak. Hát azért nem lettünk multimilliómosok. Ezt már egy előre látom. Na itt meg az kéne, hogy ilyen nagyon nagy évbe. A jó kihúzód. Úgy, így. És akkor első, talán nem fog. A hátsó, úgy, látod? Nem olyan rossz ez, de oda kell figyelni vele. Oda kell figyelni vele. Viszont van az a nagy átrakókocsi, azt nagyon kipróbálnám, a 2 millió literes. Valaki írta, Kolompár Némon írta, hogy az bagos. De nem 2 millió literes, 200 ezer literes? De lehet, hogy 2 millió literes. Azt kipróbálnám, apám, hogy mit tud az működni, meg hogy mi van akkor, hogyha az telemered, azt tudod-e húzni, vagy ilyenek. Démon Hill írta, hogy bagos, de én akkor is ki fogom próbálni, mert miért nem? Ki gyerekek, ki kell, hogy próbáljuk? 2 millió literes átrakókocsit? Ne viccelj, mi az anyámmal húzom el? Nincs, nem lesz mivel elhúznom. Viszont ez a föld, ez nem kicsi, és még mindig ennél nagyobbat akar a Keeper, ugye? De nekik innen egy ilyen 1,5 millió liter. Ide lejön. Anyag. Jó, de nem kevés pénzt keresünk ám. Na figyeljetek, megnézzük ezt a izét, ezt az átrakókocsit. Mert... Keeper az nem tökéletes. Várj, van itt nekünk egy 200 tonnás, az, ami 247 ezer literes, de van nekünk itt egy 2 millió tonná. Vagy 2 milliós. Ez egy ilyen epic. Ez egy ilyen brutál. De mondjuk 185 ezer litert, várjál, kapacitás, bővítmény. És ez miben nyilvánul meg? Külsősen miben? 2 millió literes gyerekek. Nem mondod. Azért az elég aranyos, nem? Hallod, ezt 2 milliót, hát hogy belelapátolod, akkor mi van? Akkor így felrobban a világ. Szerintem egyébként biztos. Hú, nem biztos, hogy ezt akarom, meg akarom próbálni, de viszont ezt a 200 tonnásat, ez ugye, az a baj, ez bagos. Vagyis nem bagos, csites, nem akarom. Viszont ez, azért ez nem lenne rossz. 247 ezer literes. Vagy hülyeség mi? Hát akkor inkább 3 darab ilyet összeakasztok, aztán mégis kezelhető. Akarom szétakasztom, akarok tudok bele üríteni. Mármint egy csomó mindenre használható, nem ilyen értelmetlen az egész. Jó, hát a téninket, azt feladtam az összeset. Abból nagy pénzünk egyébként nem lett. De ugye közben vettünk egy dollit, meg vettünk egy paut kocsit. Szóval azért az így viszi a pénzt a Keepernél. Aratása jó lenne egyébként meglenni ma, mert akkor megcsinálnám a következő részbe a speciálba valakinek, vagy írjatok, hogy kinek. Ja, megint elcseszte a Keeper, mert megint nem jó felejött, mert a piros az nem fog alá kerülni így. De jó van, 97 ezer liter. Ez be is fér nekünk ide. El tudjuk adni. Abból megint így lesz. Mennyi? Gyerekek, mennyi? Megint 400 ezer. Úgyhogy tényleg egy 7 millióra föl tudunk menni. 13-ra kezdtem, úgyhogy nem egy nagy eresztés, hogy ennyivel. De viszont ugye csomó infrastruktúrát vettem izéket, rengeteg földet, tényleg nagyon-nagyon drága járműveket, szóval... Ó, ez pont bele fog férni, és akkor el tudom vinni. Jó, akkor el is tudom vinni, és akkor egy 400 ezer megint a zsákba lesz. Akkor föl fogunk menni egy ilyen 600. Figyeljetek, eladási pontokat nem rakhatnék le, mert akkor... Ugye azzal nincs semmi gond, eladási pontot raksz le. Mert ekkora tételben ugye házhoz is jöhetnének el az eladáshoz. Meg igazából az így megvariálnám a dolgot, mert van egy olyan opció, hogy vannak ezek a selling pointok. Ami... Például... Ugye izét tudsz eladni, például mitől, itt van a babis. De ugye ez nem biztos, hogy neked az lesz a legjobb ár.
Ez mi ez? Ja, ilyet is tudsz, ahol mindent el tudsz adni, ugye? Ez tök jó. Dockyard. Market. Kossi. Ez tök jók. Ezt a dockyard, ezt le tudnánk valahova rakni. Mondjuk lerakhatnánk egy olyan helyre. Igazából, és tényleg annyi, hogy nem kell oda elvédni. Most egyszer elvittük őt, olyan, mint hogy végtelen szerint vittük volna. Figyelj, és akkor ide, mondjuk. Ott lenne, és akkor te el tudok mindent adni, és ugye, ez nem biztos, hogy a legjobb ár. Tehát ugye ilyenkor bekerül, látod itt a dokját, és látod? Nem a legjobb áron megy. A dokiadba, ugye az előző helyen még mindig jobb áron ment. De viszont lehet, hogy az időpénz, gyerek, próbáljuk ki, jó? Próbáljuk ki. Meg nem kell elvinni oda a halálszára. Mondjuk ennyi liternél már, 135 ezer liternél, 400 különbség, 10 ezer literenként, vagyis 1000 literenként 135 x 400, az 13 000, 13 000 meg személy. Jó, hát ez egy olyan 60 000-re kevesebbet kapunk. Hogyha itt adom el, de hát jó van, tudod mit? Ki kell próbálni, 60 000-re kapunk kevesebbet, ha itt adom el a dokjárnál, ami ugye nekünk itt lett. Legalább kipróbáljuk, meg legalább megnézem, hogy ez hogy működik most ez ennyire szíje csúsztatja itt a dolgok. Aha, itt van, figyeld. Vagy mi történik, legalább így meglátom. Aha, igen. Aha. Bazzak. Ez ugye aranyos. Igen, az a szar, az neki nyomódik oda. És figyelj, hogy lebeg ez az izé. Dolly, rajt. Ez ilyen tökéletű most. Ja, olyan 190 ezeret fogunk kapni érte egy kocsiért? Megszámolom? Nem 171 ezeret, ja. Ha legalább nem kell elvinni érted oda aztán ott a Vincódival, az tök sok idő, tök idegesítő, meg ugye addig a kombájn ott áll. Szerintem az tök jó, hogy van egy ilyen eladópontunk, ami el tudunk adni mindent. Figyeljetek, ekkora tételbe adsz el, az azt jelenti, hogy fél millió euró, az azt jelenti, hogy 200 milliónyi árut adsz el, forintnyi, 200 millió forintnyi árut adsz. Én úgy érzem, hogy azért eljönnének, nem? 200 millió forintnyi áruért. Ez jó, végre sikerült elmondani. Na. Ugye a másik nem volt ilyen második. Csapjuk neki gyerekek, mert már megint tele van. Figyelj, csak eddig jöttünk el, de már izai van. Szója. A kombájn az már mindjárt tele van. Jó, borús idő van, olyan idő van gyerekek, mint hogyha ilyen esőre áll az idő. Szokták volt mondani. Itt meg ezt figyeljetek, lassan le is aratunk ám. Alul még van kettő rész, ami ugye kell vele valamit kezdenünk. Tudjátok, mit vihetnék el? Az aranyat. Kellene venni egy olyan járművet, amivel az aranyat szállítanám. Mert ugye az arany az eléggé sokszor így jön belőle a pénz. Nem tudom egyébként mennyi van az aranyból. De hát azt is adjuk el, hát akkor már az is legyen meg, nem? Akkor ma ez a rész az egy ilyen pénzkereséses dolog legyen. Viszont oda egy autó kellene szerintem. Ugye tudom, volt egy autónk, csak a hülye keeper azt eladta, de egyébként azt hiszem, hogy van. Opa! Mekkora király! Csak az a baj ebből izé. Ide tudok felrakni vajon izé cuccot? Mert akkor itt a tetején tudnám vinni. Van izé, pautkeréke. Benzines kanna. Ja, még hogy milyen regisztráció, nem mondod már, mint Germany. Legyen svájciak legyünk, gyerekek. Lengy, ukrán, görög, magyar, nem mondod, H betűs. Mondjuk azért, jó.
Rajt van még az izé, a mi ez? Most már nincsenek pecsétek. Műszaki pecsétek, emlékeztek. És ez meg mi van? Izé, üzemanyagtan, mit lehet? Ja, így lehet, ezeket lehet. Hát legyen hátul, nekem azt jobban tetszik. Csatoló, front trailer. Ez mi? Oda tudsz izét. Érdekes. Lámpák. Ó, van ide is. Ilyen. Kerékbajtás off-road, street, mud, off-road. Mi jó ez? Alapszín. Ezek mindig ilyen fos színükbe szoktak lenni, nem gyerekek? Nem gondoljátok? Felni szín. Tényleg ez a fos színjük. Ebbe szokták nyomni. Ebbe szokott lenni mind. Szerintem. Ez nagyon-nagyon ilyen sivatagi. Jó, ez mennyibe kerül ez? Nem is nézem meg. 50 000 gyerekek! Hadd szóljon! Hát van pénz lóvéra! Na, itt meg mi történik? Mi folyik itt? Gyöngyösen, akkor megyünk. Megyünk az aranyér, gyerekek. Akkor ezzel fogjuk az aranyat hordani. Ez nagyon jó, hát ez mi is? Várjál már, tudom mi ez. Ez egy Land Rover Defender. Egyes verzió, nem? Jól emlékszem, mert talán valami hasonló, ugye? És ez nem a long kivitel, hanem a sima, pici. Hoppá, ez egy jobb kormányos, gyerekek. De jól néz ki. Hát ez egyébként ez ilyen volt, ez mint hogyha egy esztergán üldögelté volna, azt szokták mondani erre, ugye? De ez megy, 75-te megy stabilan. De ez nem ez volt az izébe? Az Ace Ventura-ba, tudjátok? Kicsi kocsi, százzal tép. kicsi kocsi, és akkor izé, csod nélkül a végén, amikor beugratott. Nagyon jó. Veretjük neki mindenen keresztül. Hát ez nem volt egyébként túl bonyolítva ez a Land Rover még annó. Ez olyan, mint a GMC. Egyébként nem, a Land Rover még annyira nem őrizte meg az eredeti forma jegyeit. Azt szeretem egyébként a GMC-be, nem azért, mert Prestige autó, mert az lett belőle, nem tudom, hogy miért. Hát, jó, az lett belőle, tök mindegy, hogy miért. Na, de én nekem azt tetszik benne ugye a GMC-be, hogy konkrétan egy csomó ilyen forma jegyet megőriztek ugye még mindig. Jó, tudom, nem pontosan ugyanazt, de ugye például a motorháztető indexeket, ami külön van ugye a lámpáktól, még mindig ugyanúgy használják, akkor a külső zsanérokat, meg egy csomó mindent. Na, abban bízzunk be, gyerekek! Ha jó, le lehet sparizni a tetejét. Nagyon jó. Egy csomó mindent tudsz így ízelni. Aztán, de ezek miért mennek még mindig? Hát már nem ürült ki, vagy valami csoda? Mi végtelenítve van ez, vagy mi van? Mennyire ránézek itt a traktorba. Igen, tudom, termelődik ugye közben még így is, hogy megy az idő, de... Ja, be van bugolva szerintem egy kicsit, mert ennek... Hát nem kellene már termelődni, de mindegy. Így az aranyat földobjunk, gyerekek, hát ne vicceljél. Meg akkor egy kis vizet itt akasztok befele. Ugye ez a szegény kamion, ez csak elér van itt, hogy itt a vizet forgatja. Na, arany, és ugye az csak egy helyen tudod eladni, figyeljetek, nem is érdekel mennyiért, mert mindenképpen el akarom adni. Aranyomat. Úgy, beugrunk, lesparizzunk. Azt adja neki! Az van spanizva, így. Vihetjük, izé kellene ide, kíséret gyerekek, motoros rendőrök, meg minden. Nehogy véletlenül itt közel legyen. Betámadjanak minket. Hát nem a leggyorsabb ez a jármű. Ezt nem kell mondani, de viszont meglepően stabil. De egyébként mennyi ilyen useless jármű van erre-arra, nem? Mármint ugye a keeper itt szaraszét hagyod mindent. Ilyen különböző trailerek, kamionok, izé. És egy csomó pénzt elvertünk, de azért jött egy kis lóvébe. Na, itt még ugye közben már tellik ez, nem baj, kb. Arra fog megtelleni, amíg ott a kamionig ér. De egyébként ez a road train, az rohadtul tetszik, kár, hogy nem zöld lett a hátsó is.
Hát ja, egyébként le kéne akasztani, ugye, és akkor külön üríteni, és akkor az tök jó lenne. Hát de, érted. Várjál, valamire ránézek, addig benyomok egy 3-es gombot. Arra, hogy szóljabok, igen, jó, már nincsen berakva nekem. Jó, nincsen semmi baj. Ugye nekem is volt csiló, de hát abba is rakhattam volna még, de hát mindegy, eladjuk. Itt meg itt van a izé, bulldozer, az majd megy fel, azt erdőírtás lesz vele. Csak először most a következő rész előtt, mielőtt, mármint úgy értem, hogy amíg előtt elvetjük itt a dolgokat, az előtt izé lesz, előtt ezt a területet, azt beszántjuk. Menjünk a városba egyébként. Arra orientálódik a képer. Ibaze! Azt betyár! Hát, hogyha ezek a gumik most nem posztantak volna el a valóságban, akkor semmi. Hogy fordultak volna le a felmérő, ez durva volt. Na, indexöltem is, gyerekek, nehogy azt mondjátok, hogy itt ez a... Hűbele Balázs módjára veleti a képer. Hát itt annyi gyár van egyébként, még felét nem is láttuk. Ez egyébként az a híd, ez annyira ismerős nekem. Ez szokott ilyen kép lenni róla. Ez hol van? Ez hol van? Ez egy valóságban is van ez a híd. Esküszöm. Na most megpróbálom megtalálni ezt a selling pointot. Ez valahol itt van benne a városban, nem? Oh my god, hol lehet ez? Valahol tiszta ilyen kuba. Nagyon odra. Ez valahol itt volt, nem? Itt hát. Legjobb, másik végén. Itt lesz. Itt lesz. Na, és akkor, várjál. Úgy, azt eladjuk a zúlzoronyót. Hú, a cső. 293 vele, ne viccelj. Jó, ez nem lesz annyi. Meg 83 vele. Hallod? Nem olyan rossz szám ez. 370 ezer körül. Körülbelül. Figyelj, 370 ezeret keresett a Keeper, tök jó. Valamit egyébként tök kipróbálnak, és most ezt lehet, hogy feláldozom ezt az autót, mert az igen, cson nélkül. Mert előbb-utóbb ezt ki akarom próbálni. Ez mi? Ez mi? Ez a gumis műhely? Na várjál, ha ez a gumis műhely, akkor ki fogjuk próbálni, gyerekek. Hogy ez így hogy működik? Mert elvileg itt azt írja, hogy tire-t lehet itt fölpakolni, de itt meg van egy ilyen opció, hogy ide autót be tudsz hozni, és tudsz nyomni rajt valamit. És nézd meg. És most ez nekem nem áll. Úgyhogy lehet, hogy ez lehet, hogy egy roncstelep, hogy be tudod hozni az autót, és az lesz belőle tire-t. Hát én most oda bejárok. Hogyha bukjuk ezt a kocsit, akkor bukjuk, és megnézzük, hogy akkor mennyi tájor lesz belőle, vagy ez hogy működik. Mert tényleg fogalmam sincs. De hát előbb-utóbb ezt ki kéne próbálnunk, nem? Egyébként fönn vannak valami... monitorok. Na, és akkor ilyenkor mi van? Nem, és nem történik semmi. Nincs semmi. Nincs semmi opció. Benne állok, szerintem. Ahogy ne a négyben. És nincsen opció, nem értem. Beszállás a járvő, és látjátok ott baloldalsi. Hát ez roppant érdekes, hogy ez akkor hogy működik. Mi a fa? Itt valahogy be kell kapcsolnom valamit. De hogyan? Mi ez? Kapcsolod ezt a... alacsonyra. És emeli a parking. Ezt nem értem. Hoppa, az egy ki akartam itt menni. Nem jövök rá.
esküszöm, ezt valahogy nem értem, hogy ez mi a szar, hogyan működik, valaki vágja, akkor írja, de itt a kapcsoló is inaktív, érted? Mármint, hogy... egyszer... ez mi ez? Kapcsolod, vagy fordítsd a kapcsolót alacsonyra, vagy pedig emeld a parkoló, nem tudom mi az a lot. Biztos kéne tudnom. De egyszerűen nincs aktív. Nincs aktíve, nem tudsz vele mit csinálni. Ó, bázzer, várjál már, hát lehet, hogy meg kell venni. Hülye vagy? Hol vagyunk? Hol vagyunk, bázzer? Itt vagyunk-e? Nézzük már a földeket. Figyeld meg, hogy az a Siva Keeper, hogy ezt nem vette meg. Ó, 105 000. És azért... hát ezt lehet, hogy akkor nem veszem meg. Hát akkor ide, a 105 000 bekerülne most ezt a földet már megvenni, most akkor már még nagyobb hülyeséget ne csináljuk, nem? Elég hülyeséget csináltak. Itt meg viszont van egy tároló siló szintén. Hát igen, jó, hát nem tudom, hogy működik, meg kéne hozzávenni valószínűleg, de most akkor most már ezen múlik, akkor már miért nem veszed meg Keeper? Tehát most itt várják a srácok, hogy vedd meg azt a szerencsétlen földet. Jó, megveszem ezt a földet. Gyerek, úgyis izé vagyunk, burzsúlyok vagyunk nagyon, figyelj, 7 millió van még mindig! 7! Ne vicceljél! Na, és akkor most figyelj, hidd el, hogy most lesz itt eszköz. Most működni fog. Ha nem, akkor megőrülök. Na. És akkor itt most megint semmi. Beszállás a járművel. Oké, ez az egy van. Na mindjárt fölmegyek és megnézem, hogy most az a switch, az a kapcsoló, az működik-e. És rohadtul nem. Megnézzük ezt a időt. Global Company Mode-ot, mert már megőrülök. Asphalt, oliva, diesel, grape, hol van? Rock, steel, tire, itt van-e? Igen. De ez nem az. Ez a tire, ez itt ír valamit, hogy a 12-esnél van, jó van, már most meg vagyok őrülve. De akkor a 6-os az mi? Scrap. Yard. Hát ott lesz a tire. Hol van a scrapyard? Nem is... figyeled, nincs is. Nem is írja. Az egyik se az. Mert ez itt van. A brick ott van. Ez ott van. Ott van. Liza, ott van. Egyik se. Limestone ott van. Lignit ott van. Marble palettes ott van. Rock production ott van. Ötösen megint másban. Steel az ott van. És érdekes, hogy a tire-t ezt ide írja a 12-esre. A refinery. Ja, mert igen, igen, jó, oké, értek mindent, csak nem értem, hogy ezt a scrapyard, ez olasz, hogy működik. Egyszerűen nem értem. Na most már meg is vettem. Vagy pedig oda kell vinni, ide, és akkor... de nem. Válok még oda az autóba, de szerintem ott nem, ott gumi képződik, ott képződik a gumi, ugye? Vagy ott kell leadni esetleg, nem, na erre nem jövök rá, hogy ez mi. Ez most már nagyon érdekes, hát itt tájad le. És ez ide. Itt lesz a gumi, és oda hozok be valamit. Ez nem olyan bonyolult, képer. Vajon, mi van itt? Oh, wow. Wow. Ó.
Ide Kari. Így fog az autó. Hú! Ja, nem idő van, jó van. Várja, itt nem írt ki most egy más dolgot. Nem, jó. Pillanat, odaállok az autó, ez nagyon érdekel most, hogy ez mi van. Hogy oda föl kell, de most mi van, akkor felküldöm oda. Na mindjárt kiderül, hogy gyerekek, ide fölállok. Hát fel tudok, ugye fel tudok. Jó. És nekem az miért jó, hogy itt van az autó. Hát, németül lepám. Na jó van. Hó. Ez tök jó eddig. És két szintje van ennek a dolognak, ez tök jó, hogy én ide felraktam. De miért? Mi történik itt? Nem tudok semmit nyomni, nem tudok semmit nyomni. Még egyszer fölmegyek, mondom, nem tudom. Itt megnézem, de ide is be kell állni valamivel. De ugye a Global Company-nál nincs leírás, hogy mit kell hozni, hogy kell hozni. És oké, ott van a jeepem, ugye? Nem, ez a nyíl, ez oda mutat, hogy ott tudom pakolgatni az autókat. Ott. Ott. A tárolóba. Tudom emelni az a kocsikat. Jó. De miért jó ez nekem? Ja, az igen, az ott maradt. Ez így jó. Hoppa! Nem jövök rá. Jó, gyerekek, valaki ezt tudja, az írja meg, mert megőrülök tőle. Na, innen folytatjuk következő videóval, gyerekek, jók legyetek! Sziasztok! Sziasztok, sziasztok!